Építsetek utat a pusztában az Úrnak, készítsetek egyenes utat Istenünknek, a kietlen tájon át. Mert megjelent az Úr dicsősége, látni fogja minden ember. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami mennyei atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól, a Szentlélek közösségében. Amen. Szeretett testvérek, a mai Isten tiszteletünk kezdetén dicsérjük és magasztaljuk a mi Urunkat énekszóval, és énekeljük fennálló énekként, imádságos szívvel és lélekkel a 130. Zsoltárnak az első versét. Énekeljük a 130. Zsoltárnak az első versét, mely így kezdődik: Te hozzád teljes szívből kiáltok szüntelen. Szeretett testvérek, megjelentünk Isten színe előtt. Hallgassuk igazságának igéit, és valljuk meg bűneinket, hogy kegyelme által megújulhassunk. Így hallgassuk meg, szeretett testvéreim, Isten rendelését, Ézsaiás próféta könyvének az 55. részéből. Keressétek az Urat, amíg megtalálható, hívjátok segítségül, amíg közel van. Hagyja el útját a bűnös, és gondolatait az álnok ember. Térjen az Úrhoz, mert irgalmaz neki, Istenünkhöz, mert kész megbocsátani. Így gyertek, tegyünk vallást a mi bűneinkről, a szent és kegyelmes Isten előtt. Örökkévaló Istenünk, mint megfáradt keresők, és mint téged segítségül hívni elfelejtők, kérjük bocsánatodat. Útjaink sokszor elvezetnek tőled, gondolataink pedig elkalandoznak. Vétkeztünk őseinkkel együtt, bűnt, gonoszságot követtünk el. Segíts meg minket, Urunk Istenünk, és gyűjts össze a népek közül, hogy hálát adhassunk szent nevednek, és dicsőítve magasztalhassunk téged. Irgalmazz nekünk, Istenünk, a Krisztus nevében kérünk, hallgasd meg imádságunkat. Amen. És így halljuk meg Isten kegyelmes válaszát az ő igéje által, mert úgy szerette Isten a világot, hogy egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Mert Isten azért küldte el a fiát a világba,
hogy elítélje a világot, hanem hogy üdvözöljön a világ általa. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét. Szeretett testvérek, így készüljünk a keresztség sákramentumának kiszolgáltatására, élő hittel és szent reménységgel, és így énekeljük a 412. dicséretnek a második versét. A 412. dicséretnek a második versét énekeljük. Nem éltem még a földszínén, te értem megszülettél. Továbbra is jöjjön kegyelem és áldás, onnan felülről a világosság atyától, kitől száll alá minden jó adomány és tökéletes ajándék, az ő nevére térjen dicséret és dicsőség örökkön örökké. Amen. Kedves szülők, kedves keresztszülők, ifjú testvéreim, ünneplő családok, a feltámadott Úr Jézus Krisztus mielőtt átment az ő mennyei dicsőségébe, e szavakkal küldte el tanítványait az evangélium hirdetésére, és hatalmazta fel őket a keresztség sákramentumának kiszolgáltatására. A Máté írása szerinti evangélium 28. részének a 18. és azt követő verseiben eképpen. Nékem adatot minden hatalom mennyen és földön. Elmenvén azért tegyetek tanítványokká minden népeket, megkeresztelvén őket az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevébe, hogy megtartsák mindazt, amit én parancsoltam néktek, és íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét. Kedves szülők, kedves keresztszülők, kedves ifjú testvérek, ünneplő családok, nagy öröm ez a mai nap, ami számunkra nem csak, reménység szerint nem csak a ti számotokra, hanem a mi kedves gyülekezetünk, a gyülekezetetek számára is nagy öröm és áldás, hogy itt állhattok az Úrnak felséges színe előtt. És mi, akik eljöttünk ebbe a szent hajlékba, valljuk meg őszintén, hogy egy kitüntetett helyzetben vagyunk, hiszen megtapasztaltuk, és megtapasztalhattátok már ti is nagyon sokszor a Teremtő Istennek kegyelmét, jóságát, szeretetét. És itt van előttünk nem csak ezek a drága gyermekek, hanem két csodálatos ajándékot akar nektek átadni ma a minden kegyelemnek Szent Istene. Láthatjuk a tündöklő ifjakat, és láthatjuk a tündöklő gyermekeket, és itt részesedhettek a keresztség sákramentumába. És a kegyelmes Istennek reménység szerint én hiszem, hogy ez olyan ajándékait a ti számotokra, amely nem csak ideig, óráig,
hanem egy életre megmaradnak a ti szívetekben, és megmaradnak a ti lelketekben. És milyen csodálatos, hogy megteszitek az első lépéseket az ő útján, megteszitek az első lépést, mint egy választ adva az ő hívására és az ő tervére. És milyen csodálatos, hogy Isten így egy új élettel valami többletet szeretne adni mindannyiótok számára, kicsiknek és felnőtteknek egyaránt. De ez egyben egy figyelemfelhívás is, hogy a legnagyobb ajándék az maga az élet. És tudjuk, kedves édesanya, milyen csodálatos volt életet adni ezeknek a drága gyermekeknek. Milyen volt az, amikor először felsírtak. Milyen volt először az, amikor láthatták a kis szemeikkel, érezhették a szívükben, a lelkükben, hogy vannak, akik gondoskodnak róluk. Vannak, akik hordozzák őket a mindennapokban. És jó volt elfogadnod neked is, kedves édesapa, hogy onnantól kezdve te is még jobban küzdhettél, és még jobban harcolhatsz azóta is a mindennapokban. Hisz tudjuk, akik titeket ismernek és szeretnek, azok jól tudják és tudjuk, hogy milyen küzdelem és milyen harc volt a ti szívetekben, a ti lelketekben, a ti mindennapotokban. És ezekben a küzdelmekben, ezekben a harcokban, ezekben a pillanatokban, amikor ott volt az aggódó lélek, az aggódó tekintet, az aggódó szív, akkor jó volt megtapasztalni, hogy milyen nagy az Isten kegyelme, milyen nagy az Isten szeretete, hisz mégiscsak neki adatott minden hatalom, mennyen és földön. És most itt állhattok, mint szülők, mint keresztszülők ezzel a drága gyermekekkel, és együtt fogadhatjátok el újra és újra az Isten kegyelmét, az Isten szeretetét, és milyen csodálatos, hogy szeptember óta ezek a gyerekek elfogadhatják az óvodában az Isten szeretetét. Olyan jó volt megtanulni, hogy ki teremtette ezt a világot, ki teremtett meg téged, őt és engem, ki hordoz a minden napokban. Igaz, ott volt az ordítozó farkas is, de mégis ő teremtett, ő alkotott, és ő hordoz. És ugyanígy ő hordozza az ifjú testvéreket is a mindennapokban. Ezért mondja, ezért biztat az ige benneteket is, ifjakat és gyermekeket, ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak, enyém vagy. Én akartam, mondja Isten, hogy itt legyetek ebben a közösségben, itt legyetek a mi gyülekezetünkben. És azt ígéri nektek, hogy ő veletek lesz. Veletek lesz az örömben, veletek lesz a küzdelmekben, veletek lesz akkor, amikor elindultok a munkahelyre, amikor talán gyógyítani kell, ápolni kell, amikor sok-sok feladatot el kell látni a mindennapokban. Azt ígéri, nem hagylak el, nem maradok el tőled, ne félj hát és ne rettegj. És ezért ígéri ez az ige. A legcsodálatosabb egyik része. Íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Mert látjuk, hogy mennyire nyugtalan sokszor a világ. Mennyi mindennek ki vagyunk téve egy-egy napban, de mégis, amikor ez az ige elém jön, akkor mégis megnyugtat, örömet ad, hogy az az Úr, aki engem egyszer elhívott, megszólított, az pont tegnap este gondolkoztam rajta, hogy hát ez az Úr hívott el. Ez az Úr szólított meg benneteket is. Ez az Úr ígéri nektek is, hogy veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Kicsiknek és nagyoknak egyaránt. És milyen csodálatos, amikor át lehet élni, hogy olykor-olykor a hihetetlen körülmények között is megtart és velünk van. És én hiszem, hogy ezután is ő lesz veletek. Nem csak egy-egy napig, nem csak ebben a néhány órában,
amikor a gyermekeket megkereszteljük, nem csak akkor, amikor a felnőttek hitvallást tesznek az ő hitükről, nem csak ideig, óráig, nem csak olykor, hanem minden napon a világ végezetéig. Hiszem, hogy ezzel az ígérettel így lehet bátran elindulni egy olyan világba, amikor talán ma azt mondja a világ, hogy nem is olyan népszerű kereszténynek lenni. Amikor azt mondja a világ, hogy nem is olyan népszerű az egyházi adventet megünnepelni. Mert elég nekünk a világ adventje. Elég a csillogó fény, elég a hangos zene, és jó mégis így világítani, gyermekként és felnőttként, hogy igen, én keresztény szeretnék lenni. És ezzel az ígérettel minden lehetséges. Minden lehetséges annak, aki hisz. Vállalni lehet érte mindent. És így lehet vállalni Krisztusért az életet. Hát én így kívánom, hogy ezt éljétek meg. Mind gyermekek, mind felnőttek. Tapasztaljátok meg. És így legyen valóban öröm és hálaadás a ti számotokra. És tudjatok letenni mindent, örömet, bánatot, családotokat, küzdelmeket, mindent az Isten kezébe, aki minden hatalom mennyen és földön, aki azt ígéri ti nektek is, hogy íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetéig. Hát ez adjon erőt valóban majd a gyermekek felneveléséhez, ez adjon erőt a mindennapi munkában, ez adjon erőt a szolgálatban, és ez adjon erőt nektek, reménység szerint az elkövetkezendő keresztény életben is. Így legyen. Amen. Kedves testvéreim, valljuk meg a mi hitünket, a gyülekezettel elmondván minden keresztjének hitvallását, az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemetteték, szálla alá poklokra, harmadnapon halottaiból feltámada, felmén a mennyekbe, ül a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan lészen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszek egy egyetemes keresztény anyaszentegyházat, a szenteknek közösségét, a bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. És most először kérdezlek benneteket, ifjú testvéreim, készek vagytok-e elfogadni Isten szövetségét, és a Szent Keresztség által a keresztény anyaszentegyház tagjává, Jézus Krisztus követőjévé lenni? Feleljétek, a Szentlélek segítségét kérve, igen. Isten áldja meg a ti szent elhatározásatokat. Most pedig hozzátok fordulok, kedves szülők, kedves keresztszülők, hitetek megvallása után Isten és a gyülekezet előtt jelentsétek ki szándékotokat, és tegyetek fogadalmat, hogy gyermekeiteket a református egyház közösségében hitben nevelitek. Feleljetek a következő kérdésekre. Akarjátok-e, hogy gyermekeitek a keresztség által az Atya, Fiú, Szentlélek Isten közösségébe, a keresztény anyaszentegyházba befogadtassék? Feleljétek, akarjuk. Isten áldja meg a ti szent elhatározásatokat. Ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy gyermekeiteket úgy nevelitek és neveltetitek, hogyha majd felnőnek, a konfirmáció alkalmával ők maguk is önként tegyenek vallást a Szent Háromság Istenbe vetett hitükről? Feleljétek, ígérjük és fogadjuk. Isten adjon testi, lelki erőt a ti fogadalmatok teljesítéséhez. Most pedig hozzád fordulok, Istennek szent népe, református keresztény gyülekezet, ígéritek-e, hogy ezeket a gyermekeket szeretetben és imádságban hordozzátok, és a szülőknek, keresztszülőknek minden segítséget megadtok ahhoz,
hogy őket hitben felneveljék. Ígérjük és fogadjuk. Isten szent lelke adjon erőt a mi fogadalmunk teljesítéséhez. Imádkozzunk! Mennyei édes atyánk, téged dicsőítünk az életért. Hálát adunk, hogy oltalmazó szereteted megtartotta az édesanyja életét, és épségben segítetted világra ezeket a kisgyermekeket. Áldott légy azért, hogy ezeket a gyermekeket is eljegyezted az Úr Jézus Krisztus nevére, a Szent Keresztség sákramentuma által. Kérjük, őrizd meg a gyermekek testi-lelki épségét. Adj testi-lelki erőt a szülőknek és a gyermekek szeretteinek ahhoz, hogy őket felnevelhessék. És légy áldott az Anyaszent Egyházért, Krisztus testéért, amelynek tagjait íme a mai napon is szaporítottad. Jövel, Szentlélek Isten, légy velünk minden napon. Amen. Borbálak, keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Bíborka, keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. Viktória, keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Amen. János, keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. Szilvia, keresztellek én téged az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek nevében. A minden kegyelemnek Szent Istene áldja és szentelje meg a gyermekeknek életét. Nevelje fel őket szüleinek örömére, Anyaszent Egyházunknak díszére és teljességére, szeretett hazánknak hasznos polgáraivá, de mindenek felett Isten nagy nevének dicsőségére. Amen. Isten tiszteletünk folytatásaként dicsérjük és magasztaljuk a mi Urunkat tovább énekszóval, és énekeljük a 392. dicséretünknek az első és a második versét énekeljük. A 392. dicséretünknek az első és a második versét énekeljük, álmélkodással csodáljuk véghetetlen szerelmed.
nemzetet, annyira becsülötted. Te egyetlen egyedet érettel küldötted, emberi ábrázatban, hogy élne gyalázatban. Ne nekünk, Uram, ne nekünk, hanem a Te nagy nevednek szerez dicsőséget. Így a mi további segítségünk, és a mi Isten tiszteletünknek megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Amen. Hallgassátok meg, szeretett testvéreim, hogy miképpen szólít meg bennünket, ami élő Urunk az ő élő igéjével, az advent első vasárnapján, az ünnepi órában, úgy, amint az írva található a Jelenések könyve 3. fejezetének az első versétől a 6. verséig. Míg Istennek igéjét olvasom, a gyülekezet azt foglalja el a helyét, és nyitott szívvel és nyitott füllel leülve hallgassa meg. A megnevezett szent helyről a Jelenések könyve 3. fejezetének az első 6 verséből így szól Isten igéje. A szárdiszi gyülekezet angyalának írd meg, ezt mondja az, akinél az Isten 7 lelke és a 7 csillag van. Tudok cselekedeteidről, hogy az a neved, hogy élsz, pedig halott vagy. Ébredj fel és erősítsd meg a többieket, akik halófélben vannak, mert nem találtam cselekedeteidet teljesnek az én Istenem előtt. Emlékezzél tehát vissza, hogyan kaptad és hallottad. Tartsd meg azt és térj meg. Ha tehát nem ébredsz fel, eljövök, mint a tolvaj, és nem tudod, melyik órában jövök el hozzád. De vannak nálad néhányan Szárdiszban, akik nem szennyezték be a ruhájukat, és fehér ruhában fognak járni velem együtt, mert méltók rá. Aki győz, azt öltöztetik fehér ruhába, annak a nevét nem törlöm ki az élet könyvéből, hanem vallást teszek nevéről az én atyám előtt és angyalai előtt. Akinek van füle, hallja meg, amit a lélek mond a gyülekezeteknek. Amen. A minden kegyelemnek szent Istene tegye áldotta az ő igéjének hallgatását, szívünkbe fogadását, és annak megtartását, hogy megteremhessük annak áldott és jó gyümölcseit. Gyertek, testvéreim, ezért imádkozzunk. Urunk Istenünk, jó átélni, Urunk, napról napra, alkalomról alkalomra, és ezen a mai advent első vasárnapján elmondhatjuk, jó átélni ünnepről ünnepre a Te kegyelmedet, hűségedet, és jó átélni, Urunk, hogy Te valóban velünk vagy minden napon a világ végezetéig. Így köszönjük meg, hogy a mögöttünk lévő napokban is így hordoztál, vezettél és megtartottál. Köszönjük, hogy elvégezhettük mindazt a feladatot, szolgálatot, küldetést, amelyet egyen-egyenként Te reánk bíztál. És megköszönjük, hogy Te napról napra így viselsz gondot mi reánk. És jó átélni, jó rácsodálkozni, hogy Te velünk vagy ígéreted szerint.
Így állunk itt most a te felséges színed előtt, láthatjuk a meggyújtott első gyertyát a koszorún, látjuk, hogy világít, de te gyújts világosságot a szívünkben, a lelkünkben, hogy szívünkben, otthonainkban, a lelkünkben valóban igazi öröm advent lehessen. Nem csak a mai napon, hanem végig az ünnepen. Hogy úgy tudjuk fogadni a mi megváltónkat, hogy vallást tettünk az ő nevéről, és el tudjuk mondani az éneknek szavaival, jár hű szívembe hát, ha bár szegényes szállás, de mindörökre hálás, úgy áldja Krisztusát. Ezért kérünk és kiáltunk most is, áld meg alkalmunkat, áld meg ünnepünket, és köszönjük, Urunk, mindazt, amivel a mai napon megajándékozol bennünket, és már megajándékoztál minket. Így töltsd be ezt a hajlékot szent lelkeddel, ajándékozz meg igéddel, hogy egyen-egyenként megtaláljuk most is, ha kell a bátorító, a vigasztaló, vagy a megerősítő szavakat. Mert te látod, Urunk, most is, kinek-kinek mire van szüksége. Így kérünk, Urunk Jézus, fordulj hozzánk, szent lelkedet töltsd ki reánk. Amen. Szeretett testvérek, Isten igéjének a hirdetésére készülve keressük és énekeljük majd a 264. dicséretet, és amíg a 264. dicséretet énekeljük, addig a gyermekeket lelkésznő vezetésével elbocsátjuk a mai gyermekisten tiszteletre. Énekeljük a 264. dicséretünket. A 264. dicséretet énekeljük, jövel, ó áldott Szentlélek, gerjeszd fel híveidet. Szentlélek, gerjeszd fel híveidet, és szent munkájukban vélek, közöld kegyelmeidet, hogy szívünk egyenesen az Úrra függesztessen. Szeretett testvérek, az a szent ige, melynek alapján Isten szent lelke segítségül hívásával és várásával az ő üzenetét szeretném hirdetni az adventi ünnepi órában, úgy, amint az írva található a már felolvasott ige szakaszban, közelebbről is a Jelenések könyve 3. fejezetének a 4. versében. A megnevezett szent helyről a Jelenések könyve 3. fejezetének a 4. verséből így szól Isten igéje. De vannak nálad néhányan Szárdiszban, akik nem szennyezték be a ruhájukat, és fehér ruhában fognak járni velem együtt, mert méltók rá. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét. Szeretett testvérek, a mai napon Isten kegyelméből, hálával a szívünkben mondhatjuk ki és vallhatjuk meg, hogy az élő Isten megtartott és elvezetett bennünket újra az adventi időszakhoz. És tudjuk nagyon jól, hogy az adventnek a jelentése
az nem jelent mást, mint Jézus Krisztus érkezését, eljövetelét jelenti, és a keresztény ember számára a karácsony várásnak az ideje, és hogy a szívünkben is méltón tudjuk fogadni a mi megváltónkat. Reménység szerint ebben segít bennünket a mai ige szakasz, és reménység szerint az előttünk lévő vasárnapok is, amely, ha Isten akarja és éltet, akkor ezeken az alkalmakon bepillantást nyerhetünk majd egy-egy kis-ázsiai gyülekezetnek az életébe. És így kalózol el bennünket ma is Isten ígéje advent első vasárnapján a szárdiszi gyülekezetbe, amelyről először is azt mondja az Úr Jézus, hogy az a neved, hogy élsz. Vagyis a gyülekezet, amelynek tagjai ott Kis-Ázsiában kezdetben békességben éltek egymással, és azt is tudjuk, hogy fontos volt számukra az Isten ígéje, és fontos volt számukra a szeretet szolgálatnak a gyakorlása is. És elsőre azt is mondhatnánk, hogy minden rendben van ebben a gyülekezetben, de mégis valami történt. Hiszen Jézus mégis azt mondja, hogy az a neved, hogy élsz, pedig halott vagy. Valaki meg is kérdezhetné, hogy miért folytatja így az ige. Azért, mert pont ők is azt gondolták, amint ma is nagyon sok ember, hogyha figyelünk az Isten igéjére, gyakorljuk a szeretet szolgálatot, meg még egy-két olyan szép dolgot megteszünk, akkor azt gondoljuk, hogy a mi életünkkel, hitünkkel és reménységünkkel minden rendben van. Ezért mondja Jézus, és mégis kimondja, mert nem találtam cselekedeteidet teljesnek az én Istenem előtt. És ez azért nagyon fontos a mi számunkra, különösen most advent idején, hiszen ma is vannak, akik úgy gondolják, hogy nekem egy bizonyos dolgot elég megtenni, és én rendben vagyok az Isten előtt. És ma is vannak, akiknek a szavaikat, vagy a tetteiket Isten oly sokszor nem kedveli, mert jobbra is, balra is hajlonganak, és ez abból akad, hogy hiányzik oly sokszor az Isten és az egymás iránti szeretet és odaadás. Erre mondja Jézus, ezért is mondja, hogy az a neved, hogy élsz és halott vagy. Közben pedig ma is vannak, akik azt mondják, oly sokan, talán a mi gyülekezetünkben is, akik azt mondják, hogy hát ez ránk nem érvényes. De szeretett testvérek, ahhoz, hogy az Istennek tetsző és kedves legyen a mi adventünk, kedves legyen a mi várakozásunk, komolyan kell vennünk Jézus Krisztusnak a szavait. Hiszen gondoljuk végig, ma is oly sokszor milyen a mi egyházi, vagy milyen a mi egyéni életünk. Lehet, hogy azt mondják, hogy hát én templomba járok. Lehet, hogy valaki azt mondja, én jó szervező vagyok. Lehet, hogy valaki azt mondja, hát nekem mindig igazam van. Lehet, valaki azt mondja, én mindent el tudok intézni, amit kell. Lehet, hogy valaki azt mondja, én ismerem az imádságokat, az énekeket. De Krisztus nem csak ezt várja. Krisztus nem csak ezt várja, mert ő nem ezt fogja nézni. Nem ez lesz a döntő, hanem azt várja, hogy élsz-e. És nem fizikálisan. Nem csak fizikálisan, hanem élsz-e úgy, mint Krisztus tanítványa. Mert Jézus Krisztus többet vár. Többet vár tőled és tőlem. Mégpedig az, hogy törekedjünk arra, hogy mi
lélekben, a szívünkben mindig éberek legyünk. Hogyha kell, küzdjünk és harcoljunk a bűn ellen. De ha meg vagyunk elégedve önmagunkkal, önmagunknak a hitével, akkor az éberség az gyengül. És vajon, valljuk meg őszintén, hogy a mi életünk, vagy a mi sokszori gyülekezeti életünk nem hasonlít a szárdisziakéhoz? Vajon éberek vagyunk-e a lelki életünket tekintve? Vagy nincs benne úgymond igen sok megszokás? Hiszen azért vagyunk egy páran, reménység szerint fontosnak tartjuk az igét. De vajon meg is éljük? És így első üzenetként a most konfirmálókra is gondolva, én kívánom, hogy minden nap éljétek meg az igét. Éljétek meg a hitvallást. Éljétek át a kegyelmet. Vagy szeretett testvérek, amikor együtt vagyunk, oly sok mindenről beszél a ma embere. De vajon az igéről szoktunk beszélni? És ezért valljuk meg őszintén, ilyenkor is meg tud gyengülni a mi lelki életünk. Mert Szárdiszban is, és sokszor nálunk is hiányzik egy éltető erő. És ez a szeretet. És valljuk meg őszintén, hogy enélkül tehetünk mi bármit. De enélkül nincs közösség Jézussal. Enélkül hanyatlásra van ítélve minden gyülekezet. Mert kimondja Jézus, hogy az a neved, hogy élsz és halott vagy. Ezt mondja róluk. És vajon rólunk mit mondana ma Jézus? Ha nekünk íródott volna egy ilyen levél, ma mit mondana Jézus? Mit írna vajon benne? Hasonlót? Vagy megdicsérne bennünket? Gondoljuk végig. Látjuk tehát, hogy Jézus a szárdisziakról mond egy ítéletet, de még nem mond le róluk. Ezért íródtak ezek a sorok, mert Jézus kegyelmi időt kínál. És szeretett testvérek, az advent erről is szól, hogy Jézus kegyelmi időt kínál. Az ő kegyelmét kínálja nekünk. Vagyis Jézus élővé akar tenni bennünket. Ezért is közeledjünk ő hozzá, és éljünk az ő szeretetével. És ez a levél is az ő nagy csodáját mutatja be, ami által Isten elkezd valamit, akkor, amikor már talán ők is feladták, vagy mi is feladjuk, és ezért mi ne adjuk fel, mert Isten veled és velem is tud. Úgy mondta, hogy szoktunk mondani, mit kezdeni, hogy életre keljünk. Hiszen láthattuk, Szárdiszban sem minden csak rossz, mert azt mondja Jézus, ébredj fel és erősítsd meg a többieket, akik halófélben vannak. Először is látszik, hogy még nincs vége, csak meg kell tenni a lépést. Így mi sem elégedhetünk meg azzal, hogy mi már mindent ismerünk, és bármit megtehetünk, mert bennünket úgy is megtart az Isten. Nekünk is ad feladatot.
Mégpedig azt, hogy mások is átéljék az Isten kegyelmét. Erősítsd meg azokat, akik halófélben vannak. És ezt csak Isten lelke által tehetjük meg, és így legyen fontos a másik, aki gyengébb a hitben, vagy a szeretetben. Mert nagyon csodálatos dolog az Istenhez tartozni. És engedd, hogy munkálkodjon benned az élő Isten, hogy mások is ezt tegyék. Mert szeretett testvérek, ha a szívünkben Krisztus van, akkor ott van a vágy a szívedben, hogy találkozz azokkal is, akik éhezik és szomjúhozzák az igazságot. Ez a mi feladatunk, ezért imádkozhatunk, és ahogy az elmúlt héten hallhattuk, te is lehetsz ilyen lelki háttere a másiknak. Kérhetjük, Uram, küldd el a te lelkedet. Erre tanítsuk meg a gyermekeinket, az ifjakat, az időseket. Legyen nekünk fontos Jézus Krisztus. Ne csak a gyertyák, ne csak a fények, ne csak a családi alkalmak, ne csak a vendégvárás, vagy a vendégek fogadása, hanem legyen fontos a meghalt, feltámadott és mennybe ment Úr Jézus Krisztus is. Mert ha nem így cselekszünk, akkor nem ébredünk fel. Akkor eljön Jézus, eljön hozzánk, mint a tolvaj, és elveszít engem is, és téged is. És tudjuk, hogy a tolvaj mindig azt viszi el, ami értéket talál a házban. És rendetlenséget és romokat hagy maga után. Szeretett testvérek, rendet szeretnél az életedben? Vagy romokat? Engeded, hogy elvigyen a tolvaj? Vagy engedsz Krisztus kegyelmének? Engedsz a hívó szónak? Mert látjuk, hogy Szárdiszban is voltak, akik nem szennyezték be ruhájukat. Ezért fehér ruhában fognak járni velem, mert méltók rá. Azt jelenti, hogy Szárdiszban vannak olyanok, akik éberek maradtak. Akik nem voltak gőgösek, akik nem a maguk igazát hajtogatták, akik figyeltek arra, hogy a lelki életük tiszta maradjon. Akkor is, és ma is vannak, akik felismerik azt, hogy semmire sem jutnak, ha mindig csak azt hangoztatják, hogy én legyek az első, meg én. Mert én mindent is tudni akarok, mert én mindent is tudok, mert én majd mindenkinek megmondom a magamét. Szeretett testvérek, nem, ez így nem megy. Mert akkor nem leszel új ember Krisztusban. Aki így tesz, az nem tud új ember lenni Krisztusban. De aki leteszi a lelki életét Krisztus kezébe, az tud új emberré válni. Mert ezek fehér ruhában fognak járni velem, mert méltók rá. És ott is tudták a szárdisziak, hogy nem a maguk erejéből, nem a maguk bölcsességéből. Mert szeretett testvérek, az embernek az alázatosság ruháját is fel kell néha öltenie. Ezzel a ruhával kell Jézust várni, ehhez kell közeledni, nála itt találunk kegyelmet. Ezért vele dicsekedjünk, ne önmagunkkal, aki Jézusért örök életet ad nekünk. Jézus ezért mondja, hogy vele így győzhetünk. És tudjuk, hogy aki önmaga felett győz, az nem a maga érdemeivel kérkedik, hanem átadja magát Jézusnak. Az ilyen ember le tud borulni a kereszt alatt, és fehér ruhába öltözik. Szeretett testvérek, tudjuk, hogy a Szentírás elénk hoz egy olyan embert, Ádámot és Évát,
akik meg voltak elégedve a maguk ruhájával. És amikor bűnbe estek, megcsinálták maguknak a fügefa levélből a ruhát. Azt hitték, hogy az majd mindent eltakar, minden bűnt elfedez. És ma is sokan azt gondolják, hogy ez mindenre elég. Azt gondolták, hogy majd így lesznek igazak az Isten előtt. Mások pedig a maguk igazságába öltöznek. Szeretett testvérek, úgy gondolták, mint a farizeusok Krisztus korában, hogy minden rendben van. Hát ezért volt a nevük, hogy élnek, de a ruhájuk csak látszat volt. Szeretett testvérek, aki így él, az sokszor mezítelen lesz az Isten előtt, vagyis láthatóvá válik. Mert ő előle semmit nem lehet elrejteni. De az alázatosoknak az Úr fehér ruhát ad, és ez a kimondhatatlan boldogság. Szeretett testvérek, hogyan juthatok hozzá? Egyedül ingyen kegyelemből Krisztus által. Ő meghalt a kereszten, eleget tett minden bűnért. És így lesz életünk, így lesz békességünk. Akik győznek, lesz fehér ruhájuk. Nevük fel lesz írva az élet könyvébe, és az Úr nem törli ki onnan őket, sőt, vallást tesz róla. És milyen csodálatos, hogy a mai napon vannak, akik vallást tesznek az ő nevéről. Ezért legyen kérdés, akarod-e az életet? Kell-e neked is a fehér ruha? Jöjjünk Jézushoz. Meg fogjuk kapni már itt a földön ingyen kegyelemből. Csak tudjuk kimondani, Uram, jövök semmit nem hozva, keresztedbe fogózva, meztelen, hogy felruház, árván bízva, hogy megszánsz. Éljük át ezt a csodát advent idején és az ünnepi órákban. Így legyen. Amen. Válaszoljunk, szeretett testvérek, az ige szavára énekszóval is, és énekeljük a 453. dicséretnek az első versét. Énekeljük a 453. dicséretnek az első versét, mely így kezdődik. Jézusom, ki árva lelkem, megváltottad véreddel. Jézusom, ki árva lelkem, megváltottad véreddel, kározattól óvtál engem, bűnös szívem, ó, menj el. Néked megháláljam, hogy nem hagytál halálban, megmutattad bármit adj, én oltalmam csak te vagy. Urunk Istenünk, hálaadással és dicséretmondással köszönjük meg neked, hogy ezen a mai napon is tanítottál és bátorítottál bennünket. Köszönjük, Urunk, hogy Te egyben figyelmeztetsz is minket. Igen, Urunk, mert olyan sokszor a hitünkben, a reménységünkben, a veled való kapcsolatunkban olyan sokszor el tudunk gyengülni, olyan sokszor azt gondoljuk, hogy velünk minden rendben van,
hogy nekünk nincsen szükségünk megújulásra, megelevenedésre, nekünk nincsen szükségünk a naponkénti megtérésre, de ott, hogy felismerjük, hogy ez nem így van. És köszönjük, Urunk, hogy Te most is így hívsz, így szólítottál bennünket, mert nem azt akarod, hogy elvesszünk, hanem hogy megtérjünk és éljünk veled és általad. Ebben légy továbbra is a mi segítségünk, továbbra is Te légy a mi őriző pásztorunk és gondviselőnk. Így légy, Urunk, mindazokkal, akik szomorú szívűek. Így légy, Urunk, mindazokkal, akik emlékeztek elhunyt kedvesükre. Te látod, hogy az emlékezésben sebek szakadnak fel, és a megsebzett szíveknek is Te légy az áldott és gyógyító orvosa, vigasztalója. Eléd hozzuk, Urunk, a betegeket, akár otthonaikban vagy kórházi ágyakban szenvednek és küzdenek. Eléd hozzuk, Urunk, beteg presbiter testvéreinket, légy támaszuk, oltalmuk. Eléd hozzuk, Urunk, beteg gyülekezeti tagjainkat. Eléd hozzuk, Urunk, beteg barátainkat, testvéreinket, Urunk, és munkálkodj a szívekben, a lelkekben, a mindennapokban, légy támaszuk, oltalmuk. De eléd hozzuk, Urunk, az aggódó szíveket, az aggódó lelkeket. Te látod, Urunk, most is, kinek így mire van szüksége a mindennapokban, mire van szükség a szíveknek és a lelkeknek. Erősítsd őket is kegyelmeddel a mindennapokban. Így hozzuk eléd az elesetteket, az árvákat, a magányosokat, a nélkülözőket. Add, hogy megnyíljanak az mi szívünk, a mi lelkünk feléjük is. Így hordoz kegyelmeddel gyülekezetünket. Áld meg az előttünk lévő alkalmakat, szolgálatokat, feladatokat. Áld meg ünnepvárásunkat, áld meg ünnepünket. És neked adunk hálát, Urunk, a mai napért is, hisz gyermekek és ifjak részesedhettek a keresztségben, és ifjú testvérek tehetnek vallást az ő hitükről. Köszönjük, Urunk, hogy neked így van gondod reánk. Így őrizd, Urunk, gyülekezetünknek minden intézményét, a kicsiktől az idősekig. Add, hogy ott is megjelenjünk, világítsunk, és másokat is hozzád vezessünk. Így áld meg, Urunk, testvér gyülekezeteinket is. Áld meg ott is a szolgálatokat. Hordozd különösen kárpátaljai testvéreinket, hordozd a kárpátaljai magyarságot. Légy támaszuk, oltalmuk a nehéz időkben, és hozd el számukra az igazi békét. Így hozzuk eléd a mi népünket, nemzetünket, országunkat. Hozzorunk békességet, hozzorunk lelki ébredést, megújulást és megelevenedést, hogy minél többen meghallják a te szavadat. Így hozzuk eléd a mi városunkat, annak kicsinyeit, nagyjait, vezetőit, vezetettjeit. Eléd hozzuk, Urunk, Anyaszent Egyházunkat is, annak felelős őrállóit. Eléd hozzuk, Urunk, ezt a teremtett világot, mert a teremtett világ sóvárogva várja az Isten fiainak a megjelenését. És, Urunk, valóban így adj békességet a szívekben, a lelkekben. Így munkálkodj, Urunk, a mindennapokban. Nem a magunk érdeméért, hanem egyedül Krisztusért kérünk. Hallgass meg bennünket. Amen. Imádkozzuk együtt. Mi, Atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Hirdetem az adakozást az ige szavaival, a jótékonyságról és az egymással való közösségvállalásról, pedig el ne feledkezzetek, mert ilyen áldozatokban gyönyörködik az Isten. Mindezeknek utána az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete és a Szentléleknek megáldó közössége legyen és maradjon mindannyiunkkal. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét és hallgassa meg a hirdetéseket.
Hirdetem a testvéreknek, hogy a gyülekezetben az elmúlt héten temetés nem volt. Hirdetem a testvéreknek, hogy az elmúlt héten az emlékezés harangja szólt Zubor Károly testvérünk halálának 8. évfordulója alkalmából. Amikor az emlékezésben sebek szakadnak fel, a megsebzett szíveknek legyen áldott és gyógyító orvosa, a győzedelmes Úr Jézus Krisztus. Ő legyen a vigasztaló, és aki letörli a szemekről a könnyeket. Hirdetem a testvéreinknek alkalmainkat, hogy holnap a szokott időben 7:30 tartunk áhítatot itt a templomba, melyre hívjuk és várjuk a testvéreket. Holnap délután 3 órakor a Sarepta idősek otthonában lesz bibliaóra, melyre szintén hívjuk és várjuk az érdeklődő testvéreket. Hirdetem továbbá, hogy kedden és csütörtökön 3:30 tartunk bibliaórát a gyülekezeti terembe, melyre hívjuk és várjuk a testvéreket. Szeretném hirdetni, hogy 2025. december 3-án, szerda délután 5 órakor tartja a Nőszövetség a következő alkalmát. Erre az alkalomra is hívják, várják a érdeklődő testvéreket. Szeretném hirdetni, hogy december 5-én pénteken 7 órakor az Élőlánc zenekar tart premier vetítést a gyülekezeti teremben, de ez az alkalom már 6 órakor el fog kezdődni. Ez alkalomból szeretett vendégséget szervezünk, és erre az alkalomra hívjuk és várjuk a testvéreket. Szeretném hirdetni, hogy ugye, ahogy látjuk, és már az ige hirdetésben is elhangzott, beköszöntött advent ideje, és így ma délután 4 órakor itt a templomban meggyújtjuk az első gyertyát, a gyülekezet közösségében is az adventi koszorún, amely maiség, de lesznek alkalmak minden délután 4 órakor, tehát ma hívjuk és várjuk a testvéreket. December 7-én szintén 4 órakor hívjuk és várjuk a testvéreket, de az önkormányzat szervezésében itt lesz egy adventi koncert, méghozzá, ha Isten akarja és élünk, akkor Kegye János pánsip művész úr fog itt szolgálni, Kunegyes városában, itt a mi templomunkban, tehát december 7-én délután 4 órakor fog sor kerülni, erre is hívjuk, és várjuk a testvéreket. Illetve szeretném még hirdetni, hogy egyeztettem Esperes úrral, december 21-én, advent 4. vasárnapján lesz a szószékcserés szolgálat, tehát azt jelenti, hogy én 10 órakor Karcagon fogom hirdetni Isten igéjét, ő pedig 9 órakor fogja itt a mi templomunkban hirdetni Isten igéjét. Erre az alkalomra is készüljünk imádságos szívvel és lélekkel. Még 2 dolgot szeretnék hirdetni, hogy megérkeztek a szeretett dobozok, ebbe összesen 10 doboz érkezett a gyülekezetünkbe, és megkezdtük a tartós élelmiszereknek a gyűjtését, amelyet minden nap lehet behozni a lelkészi hivatalba. Illetve megérkeztek a 2026. évi bibliaolvasó kalóz, Calvin kalendárium, illetve fali naptár. A bibliaolvasó kalóz 500 forint, a Calvin kalendárium 700 forint, a református fali naptár pedig 150 forint. Ezek megvásárolhatók a lelkészi hivatalban. Illetve szeretném hirdetni, hogy karácsonykor legátus is fog érkezni hozzánk a gyülekezetbe, méghozzá Szabó László Péter, aki másodéves hallgatója a Sárospataki Református Hittudományi Egyetemnek, Nyírpazonyból fog érkezni hozzánk, hordozzuk imádságban az ő ideérkezését és szolgálatait. Így legyen a mi népünknek, nemzetünknek és gyülekezetünknek ura és őriző pásztora, a halál felett és győzedelmes Úr Jézus Krisztus. Szeretett testvérek, most pedig még maradjunk együtt, mert ahogy hirdettük is, és örömmel és hálaadással újra hirdethetem, a mai napon, advent első vasárnapján a gyülekezetben 7 felnőtt ifjú testvérem fog vallást tenni az ő hitéről, felnőtt konfirmációra fog sor kerülni a gyülekezetünkben, és énekeljük imádságos szívvel és lélekkel, konfirmációra készülve a 826. dicséretnek az első versét,
Na így kezdődik: Isten élő lelke jöjj, áldva szállj le rám. Keresztény testvéreim, Isten iránti hálával jelentem be, hogy gyülekezetünk egy újabb fontos állomásához érkezett. Örvendetes örömhír a mi számunkra, hogy a mai napon felnőtt konfirmációra fog sor kerülni. És az elmúlt időszakban 7-en jelentkeztek a mai konfirmációra, és engedje meg nekem a gyülekezet, hogy őket a mai napon bemutassam. Kérlek benneteket, hogyha a neveteket halljátok, akkor álljatok fel. Bakóci Viktória, Dienes Krisztián, Faragó Erzsébet, Házi Szilvia, Molnár János, Vince Orsolya és Zabolai Sándor. Köszönöm szépen, foglaljatok helyet. Ők készültek a mai napra vallást tenni az ő hitükről, és kérem a gyülekezetet, hogy hallgassuk meg az ő bizonyságtételüket, és én meg is kérem, hogy majd a nevük elhangzik, akkor feleljenek a következő kérdésükre. Megkérem Csongit, hogy a mikrofont adja oda az ő számukra. Először is kérdezem, hogy mi a konfirmáció? Erzsike? Konfirmáció, hitünk megerősítése. Jó, köszönöm szépen. Miért akarsz konfirmálni? Sándor? Konfirmálni azért akarok, hogy önként magamra vegyem azt a jogodalmat, amit szüleim és keresztszüleim megkeresztelésemkor helyettem tenni. Jó, köszönöm szépen. Mit jelent a keresztény név? Orsolya? A keresztény név azt jelenti, Krisztusi, Krisztushoz tartozó. Jó, köszönöm szépen. Kik a keresztény egyház tagjai? János? A keresztény egyház tagjai azok a megkeresztelkedett emberek, akik hisznek és követik Jézus Krisztust. Jó, hol ismerted meg az igaz keresztény hitet, Viki? Az igazi keresztény hitet a református keresztény Anyalaszent Egyházban ismerem meg. Jó, mit jelent a református név, Szilvia? A református név megújulást jelent. Jó, köszönöm szépen. És mikor volt ez a megújulás? Melyik ünnep kötődik hozzá? Október 31-e a reformáció ünnepe. Jó, köszönöm szépen. Mi a reformáció lényege? Erzsike? A reformáció lényege, hogy egyedül a Szentírást fogadjuk el, hitünk és életünk. Nagyszerű, köszönöm szépen. Mi a Szentírás? Orsi? A Szentírás görög szóval Bibliát jelent, és szent könyvek gyűjteménye. Jó, köszönöm szépen. Hány része van a Szentírásnak, Sanyi? A Szentírásnak 2 része van, Ószövetség és Új Szövetség. Az Ószövetségben 39, az Új Szövetségben 27, a teljes Szentírásban 66 könyv van. Köszönöm szépen.
Mi a Szentírás üzenete, János? A Szentírás üzenete az evangélium, amely egy görög szó, jelentése örömhír. Jó, köszönöm szépen. Mi a keresztségben a látható jegy, Viki? A kerességben a látható jegy a tiszta víz, ami azt jelenti, hogy a víz lemossa a test szennyét, Úgy mossa le. úgy mossa le minden bűnünket Jézus Krisztus vére. Jó, köszönöm szépen. Mi az úrvacsorában a látható jegy, Szilvia? A megtölt kenyér, ami Jézus Krisztus életünk megtölt testét jelenti, és a kitöltött bor, ami Krisztus életünk kioltott vérét jelenti. Jó, köszönöm szépen. Melyek az igaz egyház ismertető jegyei, Krisztián? Az ige hirdetése, a sákramentumok kiszolgáltatása, az egyházfegyelem és a szeretet szolgálat gyakorlása Krisztus akarata szerint. Ezek az ismertető. Köszönöm jelek. szépen. És mi az imádság? Az imádság Isten gyermekei által a mennyei atyához való beszélgetés. Nagyszerű, jó, köszönöm szépen. És már csak az ünnepeket fogom megkérdezni tőlük. Mit ünneplünk karácsonykor, Viki? Jézus Krisztus születésnapját. Virágvasárnap? Jézus Krisztus bevonulása Jeruzsálembe. Jó, köszönöm szépen. Nagypéntek? Jézus Krisztus halálának napja. Jó. Húsvét? Jézus Krisztus feltámadásának. az Jó, ünnepe. köszönöm szépen. És a pünkösd? Szentlélek kitöltésének ünnepe. Jó, köszönöm szépen. Megkérdezem a gyülekezetet, hogy van-e esetleg valakinek kérdése. Én azt gondolom, hogy nagy örömmel mondhatom ki, hogy nagyon jól felkészültek a ifjú testvérek a mai konfirmációra. Bizonyságot tettetek ismereteitekről, és most álljatok fel, és tegyetek vallást Isten és a gyülekezet színe előtt a ti hitetekről, és tegyetek fogadalmat Krisztushoz és az ő anyaszentegyházhoz való hűségetekről. A gyülekezetet kérem, álljon fel. Keresztelésetek alkalmával szüleitek kívánságára lettetek Isten szövetségének, a keresztény anyaszentegyháznak tagjaivá. Kijelentitek-e most, hogy ebben a szövetségben meg akartok maradni, követni kívánjátok Krisztust, és vallást tesztek róla? Feleljétek, kijelentem. Valljátok meg a Szent Háromság Istenbe vetett hiteteket, az apostoli hitvallásnak az elmondásával, így mondjuk el minden keresztjének hitvallását. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiában, mi Urunkban, ki fogantaték Szentlélektől, születék Szűz Máriától, szenvede Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghala és eltemetteték. Szálla alá poklokra, harmadnapon halottaiból feltámada, felmén a mennyekbe, ül a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan lészen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszek egy egyetemes keresztény anyaszentegyházat, hiszem a szentek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását és az örök életet. Amen. Mindezek után ígéritek-e, fogadjátok-e, hogy Jézus Krisztus követői a református anyaszentegyházunknak egész életében hűséges, úrvacsorával rendszeresen élő, szolgáló és áldozatra kész tagja leszek. Feleljétek, ígérem és fogadom. Isten áldja meg a ti szent elhatározásotokat és fogadalmatokat. Most pedig járuljátok ide egyenként, hogy az ős gyülekezet gyakorlata szerint
kezemet a fejetekre helyezvén, Isten ígéjével áldást kérjek rátok. Megkérem főgondnok urat, hogy a gyülekezet ajándékát. Melyik mindkettőt adjam? Ne félj, mert megváltottalak, neveden szólítottalak. Ennyi volt. Amen. Gyönyörködj az Úrban, és megadja szíved kérését. Amen. Vesd az Úrra terhedet, és ő gondot visel rólad. Amen. Mert én veled vagyok, megerősítelek téged, akárhová mind. Amen. Hagyd az Úrra utaidat, bízzál benne, mert ő munkálkodik. Amen. Íme én ti veletek vagyok minden napon a világ végezetig. Amen. Ne félj, mert én veled vagyok. Ne csüggedj, mert én vagyok Isten. Amen. Most pedig, mint én az Úr Jézus Krisztusnak, a református anyaszentegyházunk elhívott szolgája, egyházunk önálló, úrvacsorázó tagjaivá nyilvánítalak titeket, a Szent Háromság Isten és az ő gyülekezete nevében. Meghívlak és elkötelezlek titeket, hogy legyetek részesei most és életetek minden idejében az Úr szent asztalának és a gyülekezet szolgáló közösségének. Amen. A gyülekezet foglalja el a helyét. Kedves ifjú testvéreim, engedjétek meg nekem, hogy a magam, a családom, az egyházközség elnöksége és a presbitérium és a gyülekezet nevében is szívből gratuláljunk nektek, és legyen öröm valóban ez a mai nap a ti számotokra, és valóban munkálkodjon bennetek az élő hit és szent reménység, és munkálkodjon bennetek az a kegyelem, hogy itt a gyülekezet közösségében is minél többet és minél többször találkozzunk, és én így hívlak benneteket ünnep első napján, az ünnepi órában, amikor, mint frissen konfirmált testvérek, először részesedhettek az úrvacsora jegyeiben, és a gyülekezet közösségével együtt. Így készüljünk majd erre az alkalomra, az ünnep idejére.
Így legyen valóban a ti őriző pásztorotok is, gondviselőtök a minden napokban a meghalt, feltámadott és mennybe ment Úr Jézus Krisztus. És én így kívánunk, ahogy említettem is, csak újra magam, a családom, az egyházközség elnöksége és a presbitérium nevében kívánunk valóban kegyelemteljes, áldott adventi vasárnapot, áldott adventet, reményteli várakozást, reményteli ünnepet mind önöknek, mind otthon lévő szeretteiknek egyaránt. Így hordozzon bennünket valóban a minden kegyelemnek szent Istene. Amen. Így énekeljük mai ünnepi istentiszteletünk záró énekeként a már énekelt 392. dicséretünknek a 3. és a 4. versét énekeljük záró énekként. Ó Isten bölcsességének megfoghatatlan titka!